Milyen a kapcsolat itt a falubéliek és a siklóernyősök között? Kiváló, a falubéliek szeretik a siklóernyősöket. Ez az övéké. Maguknak tudják, vigyáznak rá, néha följönnek autóval, motorral, biciklivel vagy gyalog, hogy minden rendben van, fiúk, semmi probléma, és örülnek neki. Igazából ez egy teljesen más világ, amivel nagyon érdekes találkozni. Fantasztikus. Szárnyaltam, mint a madár. Ott van előttünk az a narancssárga zászló. Ez Ámos. Igen. Ámos irányába kezdünk el futni. Igen. Nagyon fontos, hogy egészen addig futsz, amíg én azt mondom, hogy futás van. Tehát ha te megállsz, és én futok tovább, akkor bukfencezni fogunk el. Készen vagy? Ja, igen. Akkor hajrá, futás! Jobbra futunk, jobbra futunk, jobbra futunk, jobbra futunk. És futunk, nagyon futunk. Még 2-3 lépés futás. My chest used to feel hopeless, now I feel so rare. Seats lean back, can't see my chair. See my eyes reflect in the sky. I feel so divine. Nem is szállunk le! Futás, futás! Vagy fenékre érkezés. Jól vagy? Persze. Igen. Na milyen volt? Jaj, nagyon jó. Hú, mikor már levegőben voltunk, az nagyon jó volt. Úgy, hogy jó érzés. Francia lusta hegymászók voltak azok, akik először Szimpatikus kitalálták ezt az egészet, mert ugye felmászni még felmásztak, de lefele nagyon utáltak menni, és ezért kitalálták, hogy mi lenne, ha lerepülnének. És ebből alakult ez ki, hogy ezekkel a négyzet alakú ejtőernyőkkel megpróbáltak lefutni a hegyen, és sikerült nekik, elemelkedtek, és ebből alakult ki a siklóernyőzés nagyjából a 80-as évek végén. Korabeli siklóernyők. Azok alig különböztek a korabeli ejtőernyőktől. Téglalap alakú szárnyak, alig 3-as siklószámmal, tehát a legmeredekebb dombokon őrült módon lerohanva a domblábán át lehetett ugrálni vele a dombokrokat, úgyhogy nevetem, hogy becéztek minket gyalogkakuknak akkoriban. Mi az, ami Próbáljuk meg ehhez kell? bemutatni a dolgokat. Jó. Alapvetően nem olyan nagy, tehát ha elképzeled azt, hogy ez az a felszedés, amivel te magad repülni tudsz, akkor ez egy elég kis repülőeszköz, nem? Ez nagyon kényelmes, Ez a beülni ez üldögélni. nagyon kényelmes. Hát nem A egyszerű. legtöbb tanfolyamos azt szokta akarni, hogy ezt otthonra legyen egy ilyen felfüggesztett Ez függőszéken, jó. és tök jó. Egyrészt a biztonság miatt van benne nagyon nagy szivacsréteg, tehát ha megnézitek, ez egy puha szivacs, ez azért kell, hogyha esetleg rosszul érkezel, akkor ez nagyon sokat tud védeni. Ez egy 18 centis, úgy nevezik, hogy protektor. Nézzük azt Jó, az nézzük ernyőt, az bontsuk ernyőt. ki. Annyira jó hangja van, ahogy nyílnak ki az ernyők. Így bepuffan az ernyő, Igen, nem? Ilyen igen. buff, és megérkezik. Ez a méret, amivel az Álmos fog repülni, ez 28 négyzetméteres, akár nem néz ki akkorának, akkora, mint egy kisebb lakás. Érdemes megnézni, hogy hogyan épül fel egy siklóernyő, mert ez alapján rá tudunk jönni arra, hogy hogyan repül. Tehát, ha megnézed, itt vannak ilyen cellanyílások az ernyőbe, ahogy felhúzod az ernyőt a fejed felé, itt fel tud töltődni levegővel. Így, hogy feltöltődik az ernyő, kialakul egy úgynevezett szárnyprofil. A szárnyprofil az pedig, hogyha van sebessége, van állásszöge, akkor pedig repülni tud. Furcsa, én arra számítottam, hogy egy hatalmas adrenalinlöket lesz, de igazából nem adrenalinlöket, mert ez nem a veszélyről és a gyorsaságról szól, ez egy különleges élmény, de inkább szép volt és érdekes. Bennem mindig is volt egy ilyen vágy, hogy de jó lenne kipróbálni a repülésnek valamilyen formáját, és akkor itt ragadtunk. Szóval akkor próbáljuk meg összerakni ezt a siklóernyőt. Az első dolog mindig ilyenkor az, hogy szépen kiterítjük az ernyőt, utána pedig szépen kirendezzük a zsinórokat. Rendben van nálad, Álmos? Szerintem rendben van. Le is rakhatod, úgy ragd le, hogy ne gubancolódjon össze. Na, a következő lépés az, hogy felveszed a sisakot, utána felvesszük a beülőt, és felcsapoljuk az ernyőt. Becsatoljuk jól, jó is lesz, és utána felveszed a beülőt. Beülőt úgy veszed fel, mint egy hátizsákot. Azt hiszem, hogy bele kell ülni még. Belülni a levegőbe kell, egyelőre felveszed. Fordulj ide egy kicsit. Jó, és van egy ilyen biztonsági, ez arra való, hogy ha elfelejtetted becsatolni a lábhevedereket,
akkor se fogsz tudni kiesni belőle. Tehát azért Igen, ez meg. ilyen bonyolultan De 100%-osan biztonságot nyújt? Hát egy ilyen 2 tonnát nagyjából elbír, tehát több mint 2 tonnát. Majdnem, beleférsz még. Hát most nem reggelizem. Alapvetően annyit fogsz csinálni, hogy felhúzod az ernyőt a fejed felé, ha fent van ugye, akkor repülőhelyzetben van, és onnan futsz egy 10-20 méter tovább. Ez lesz majd a start, és most azért nem fogsz elemelkedni, mert itt a nagy meredek előtt meg fogunk állni, Jó. és alaposan nem lehet elemelkedni. Ebbe az irányba szépen indulhatsz is, hajrá! Gyerünk, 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 mész előre, elengeded a belépőt, csirkepúzba vágod magad, és szuper! És fékezed, és le is rakhatod. Nagyon ügyesen csináltad, szépen leesik az ernyő, ilyenkor akit befordulsz felé. Bravo, tökéletes. Yep. Ott tartunk, hogy az elején elkezdtük azt, hogy hogyan emeljük a fejünk fölé az ernyőt, tehát folyamatos futás mellett az ernyőt felemelve, nagyon kicsit esetleg elemelkedve már a talajtól ilyen 1-1 méterre, az első napokban már ez is nagyon nagy élmény volt, és akkor most pedig a kisdombos repüléseket gyakoroljuk, és akkor ezen gyakorlásokat követően lesznek majd a úgynevezett magas startok. Akkor indulhatsz, hajrá! Mész előre, elengeded, beledőlsz, és nagy futás, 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 még fut, megfékezed, futás, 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 futunk még, féken tartod, nem kapkodsz, egy pár lépés, futás, fékbe nem kapaszkodsz, most megfékezed, és már repülsz is. Oké, tartod ezt az irányt, ha bele tudsz ülni, beleülhetsz, jó. Elindulsz jobbra, becélzed ezt a kék négyzetet, Hát ez már jobb volt. Annyi van, hogy egy picit a végén magasan fékeztél, ezért onnan már olyan forstálosan, tehát átesetten jött le az ernyő, de ezért pont belefért, de szépen leszállták a lényeg. Ez ám a dicséret. Valaki vigye fel az ernyőmet. hegymászó siklóernyőzés, azt úgy hívják, hogy hike and fly. Ez azt jelenti, hogy feltúrázol, és utána lerepülsz. Ugye innen indult az egész repülés. És kint az Alpokba, használják. az Alpokba felmásznak ilyen 3-4 ezer méter magas hegyekre, és ugye akkor nem mindegy, hogy egy ekkora hátizsákot, vagy egy ekkorát viszel fel. Tehát ha megnézed ezt a beülőt, Na ne, most ez komoly. ez úgy néz ki, mint egy szatyor, nem? Hát ez az. Gyakorlatilag, így van. Ez egy beülő, 103 g, ezt tudod mennyi? Mint egy táblacsoki súlya. Nem már, és ez megtart. Ez 800 kilót elbír, vagy akár egy tonnát Ez? is. Ez igen. Hát ez döbbenet. Úgyhogy ez egy ilyen kis beülő. Úristen, tehát olyan, ennek mint egy semmi háló. súlya nincsen. Ha most csak így, van. hát ez semmi. Igen, és ugye az ernyő is, ez egy 2 kilós ernyő, tehát nagyon könnyű és kicsi az egész. Másik beülő, nézd meg, ez pedig a legnagyobb beülők közé tartozik, ez pedig távrepülő versenyzéshez van. Távrepülés ez egy másik ága a siklóernyőzésnek. Abban rendezik a legtöbb versenyt. A távrepülés az olyan, hogy elstartolnak valahol, és van egy feladat, amit meg kell repülni, vagy minél messzebbre el kell repülni. Többféle feladat van, és például repülnek egy ilyen 80-100 kilométeres kört. Ez inkább egy technikai sport. Egyébként a világrekord az a múlt hónapban dőlt meg, 516 kilométer, azt hiszem, vagy Egyszerre 517. Ennyit repültek Dél-Amerikába, ez több mint 12 óra repülés volt. Ami még nagyon fontos, szerintem, az a bakancs. Az nagyon sokat véd. A bokádat. Egy jó bakancs, az mindig segít. Meg egy jó tüdő is. A hosszú keresgélés után bukkantam rá, hogy ez a legideálisabb hely Magyarországon, mert több irányú a lejtő, majdnem mindegy, hogy honnan fúj a szél. Olyan távolságra van ez az oktatóterep a falutól, tehát úgy kb. 1,5 kilométerre. Hogy nincs túl közel, nem zavarja a falu életét, de nincs is túl távol, tehát a falubélieknél esetleg szállás lehetőség van. Igen, nekem pont itt Fedémesen volt egy termikem, ami véletlenül kiemelt, és a starthely fölé emelkedtem, és ez ilyen nagyon nagy élmény, hogy ilyen nagyon hosszan is, és magasan is tudtam repülni, és akkor ez így nagyon jó volt.
Nyáron voltunk Ausztriába, előtte egy nagyon különleges helyen voltunk Franciaországban, az óceán partján, Dünde-Pila nevezetű helyen. Ez Európa legnagyobb homokdűnje. Úgy kell elképzelni, ilyen 250 méter magas homokbucka vagy homokdűnye az onnan egész. futottatok? A szélén tengerpartot, repülünk, leszállsz egyet a csajok közé, bemenőzöl egy kicsit, utána fürdesz egyet, aztán megint visszamész és repülsz egy 2-3 órát, de szoktunk mindenfelé járni a Balkánra, tényleg az Alpokban nagyon sok helyre, és szoktak szervezni túrákat mondjuk Nepálba, Brazíliába, tehát gyakorlatilag a Föld bármelyik pontján lehet repülni, és minél több helyre érdemes eljutni, mert nagyon izgalmas repülés szempontból, meg hát utazni is nagyon jó. Amiben még elég látványos versenyeket rendeznek, az az akrórepülés. Az akrórepülés az azt jelenti, hogy ilyen különböző akrobatikus trükköket csinálnak, tehát szaltókat tudnak, különböző forgásokat tudnak csinálni az ernyőkkel. De nem fordul ki az ernyő, nem megy hát, a levegő? Ha jól csinálod, akkor nem. Nyilván ezekből lehet a legnagyobb eséseket csinálni és menternyődobásokat, de ha jól csinálja az ember, akkor nagyon-nagyon izgalmas trükköket, akár olyan trükköket, ahol 5-6 G-s terhelés is hathat az emberre, ami azért elég nagy, tehát erre komolyan fel kell készülni. Amikor versenyeztem, ugye nyilván mindenki nagyon jól érzi magát, hogyha magyar bajnok, ha rekordokat dönt. Ez is egy nagyon jó, illetve én azt is nagyon szeretem, hogy másokkal elmegyek repülni, másoknak megmutatom, hogy oktatok, és mások is megtanulhatják ezt a nagyon szép dolgot, ezt a repülést. Ez volt az Adrenalin. A jövő héten újra találkozunk, addig keressenek minket a Média Klikken És a Facebookon.